születésnapjához kötjük, bőszületett április 11-én, és minden évben ezen a napon ünnepeljük meg a költészetet, illetve a költőket. Ezt azért tesszük, mert hogy ők helyettünk olyan gondolatokat mondanak ki, ami a mi fejünkben is ott van, csak mi nem tudjuk olyan szépen mondani. Úgyhogy én mindenkinek ajánlom, hogy ezen túl majd sokkal több verses köteket forgasson a kezébe, és remélem, hogy a mai versek között, amit ma fogtok hallani egymástól, lesznek olyanok, ami kedvet adnak azhoz, hogy ti is kinyissátok ezeket a könyveket, és majd olvassatok verseket. A mai napot három költő emlékének szenteljük. Az első költő Vörös Sándor, akiről már a tavalyi költészet napunk is szól. Az ő születésének 100. évfordulóját ünnepeltük, és az alsósokat idén is az ő verseit fogják elmondani nektek, és az ő verseiből fogtok megzenésített verseket hallani. Ha ismeritek a dalokat, akkor nyugodtan énekeljétek a lányokkal is velük. A másik költő, talán a kevésbé ismert költő számotokra, Ratkó Józsefnek hívják. Ratkó Józsefnek nem a születését, hanem a sajnos a halálának az évfordulóját emlékezünk. 25 éve halt meg, és számunkra azért fontos, én elmondtam minden osztályban, ahol tartok, de a kicsit lehet, hogy nem tudják, hogy ő ebben az iskolában van. Valamikor, jó pár évvel ezelőtt, a Parasztnagy iskola tanulója volt, és az a vers, amit majd hallottok tőle, abban benne lesz Parasztnagy neve is. És a harmadik költő, aki előtt tiszteldő, természetesen József Attila, őt azért gondolom, hogy sokkal többen ismeritek. Egy megzenésített versét és egy másik versét fogunk hallani. Úgyhogy akkor jó szórakozást kívánok mindenkinek, és kezdjük a műsort egy Vörös Sándor megzenésített verssel. Tudjátok, hogy
minden alsós osztály fejből mondta a verseket. Tehát még egy nagy tapsot megérdemelnek. Változótól reméld a dicsőséget. Bár csillog,
Néki sincsen. Hát honnan adna néket? Dalod az örök létből tán egy üszköbb lomogtat, és aki beléje fordul, egy percig benne éghet. Az okosabb ajánlál, legyen egyénységed. Jó, de ha többre vágyol, legyél egyén fölött. Vedd le nagy költőséged, ormótlan sárcipődet, szolgálj a géniusznak, add még emberséged, mely pont és végtelenség, akkora, mint a többi. Fogd el a lélek árján fénylő forró igéket, táplálnak, lelengednek valahány világ éve, s a te múló dalodba csak vendégségbe járnak. A sorsuk örök élet, mint sorsod örök élet. Társunkként megölelnek, és megint összeszáll. Yeah.
mielőtt befejeznénk a mai megemlékezésünket, még egy utolsó vers hátra. Erről a versről csak annyit szeretnénk elmondani, hogy József Attila egész élete benne van. Nem véletlenül halál előttem sokkal írta, és az a címe, hogy születésnapomra, és a nyolcadikosoktól fogjátok hallani. Jövőre ugyanígy találkozunk, majd versenyben. Áldásra!